Van egy alapállásunk, csikung alapállás, válszéles terpesz, párhuzamos lábfejek, térd rogyaszt, picit leülünk, de nem ülünk le, kihúzzuk magunkat, áll bent van, hogy ezt gyakoroltuk tegnap az állnak a behúzását, ezt a fönti pumpát aktiválja, a koponyai pumpát, amire szükségünk van ugye a pumpákra, hogy lentről pumpáljuk felfelé az energiát. Fejtető nyújtózik az ég felé, és lógatjuk a kezünket magunk mellett, és letakarjuk a köldökünket, becsukjuk a szemünket, és elkezdünk mély levegőt venni. Belégzésre kidomborodik a köldök, megtelik levegővel a has. Kilégzésre elindul hátrafelé a hasfal. Ott van a figyelmünk, ott van a mosolyunk, elkezdünk mosolyogni. Mosolygunk a köldökünkre. Lassan, hosszan lélegzünk. A kilégzés picit hosszabb, mint a belégzés. Jól nyújtsd el a kilégzést. Tudjuk tegnap óta, hogy a paraszimpatikus aktivitást aktiváljuk a hosszú elnyújtott kilégzéssel. Lassú, hosszú kilégzés mindig. És letakarjuk a szívünket a két tenyerünkkel. Oda visszük csukott szemmel a figyelmünket, a mosolyunkat. És mosolygunk balra-jobbra a szívünkbe. Kapcsolódunk a szívünkhöz a mosolygással. Balra-jobbra mosolygunk a szívünkbe. Piros fénybe ragyog a szívünk. Ez a szeretet, az öröm, a boldogságnak a piros fénye. Ráhangolódunk ezekre a kellemes érzésekre. Ahogy mosolygunk balra-jobbra a szívünkbe. Piros fény. Szeretet, öröm, boldogság megtölti a szívünket. Ahogy mosolygunk rá balra-jobbra. Mosolygunk balra-jobbra. Piros fény. Aztán megyünk tovább a lépünkhöz, a bal oldalt, a bordák alatt. Lép, gyomor, hasnyálmirigy, letakarjuk őket, és oda visszük a mosolyunkat, csukott szemmel mosolygunk balra-jobbra. Mosolygunk balra-jobbra. Egy citromsárga fénybe ragyognak ezek a szerveink. Citromsárga fény. A bizalom és az őszintesség érzése tölti meg a lépünket, ahogy mosolygunk rá balra-jobbra. A bizalom, az őszintesség érzésére hangolódunk, citromsárga fény, ragyog a lépünkbe, ahogy mosolygunk rá. De megyünk tovább a tüdőre, letakarjuk a tüdőnket, csukott szemmel oda visszük a mosolyunkat, és mosolygunk balra-jobbra a tüdőnkbe. Látjuk, érezzük ott a fehér fényt, ahogy ragyog. Minden reggel érdemes ezzel kezdeni, hogy végig megyünk a fő szerveinken. És kicsit mosolygunk rájuk. Ugye a mosollyal energetizáljuk őket, ahol a figyelem, ott az energia. Most a tüdőre figyelünk, oda mosolygunk, balra-jobbra, és fehér fénybe ragyog a tüdő. És megtölti a bátorság, a jóság, az önbizalom érzése, a tüdőt. Ráhangolódunk ezekre az érzésekre. Bátorság, jóság. Ahogy balra-jobbra mosolygunk a tüdőbe, fehér fény, ragyog a tüdőbe. Aztán megyünk. Tovább jönnek a vesék, letakarjuk a veséinket. És a mosolyunkkal kapcsolódunk a veséinkhez. Köszöntjük őket is ma reggel. Ahogy balra-jobbra mosolygunk a vesékre. Sötétkék fénybe ragyognak a vesék. Látjuk, érezzük ezt a fényt. Sötétkék fény.
És a nyugalom, a béke, a puhaság kellemes érzése tölti meg a veséinket. Ahogy mosolygunk rá balra-jobbra a veséinkre. Sötétkék fény. És hangolódj rá a nyugalomra, a békére itt a vesédbe. Hangolódj rá ezekre az érzésekre. És ahogy balra-jobbra mosolygunk a vesékre. Sötétkék fény, minden beragyog a veséinkből. És innen megyünk tovább a májunkhoz, jobb oldalt a bordák alatt letakarjuk a májunkat, és mosolygunk rá, mosolygunk balra-jobbra a májunkba. A mosollyal kapcsolódunk hozzá, mosolygunk balra-jobbra. Azt mondják a taoista hagyományok, hogyha valahova mosolygunk, akkor a szerv egy ilyen nagyon édes, tápláló, nektárszerű váladékot választ ki magából, ami táplálja azt a területet. Ezt kell elképzelned most, ezt kell látnod most. Ahogy balra-jobbra mosolyogsz a májadba. Egy illatos, tápláló nektár. És így mosolyogsz a májadra, zöld fénybe ragyog a máj. És megtölti a kedvesség és a gyengétség érzése a májadat. Zöld fény ragyog a májadból. Zöld fény. És jól érezzük itt magunkat a májunkban. És letakarjuk újra a köldökünket, ott vagyunk a középpontunkban. Ide gyűjtjük össze ezeket a kellemes energiákat, kellemes érzeteket. Ide hozzuk a piros fényt, a szeretetet a szívünkből. Sárga fény, bizalmat a lépünkből. Ide hozzuk a bátorságot a tüdőből, a fehér fénnyel. Ide hozzuk a sötétkék fényt, a nyugalmat a vesékből. És a zöld fényt, kedvességet a májunkból, itt egyesítjük. És most lemegyünk a nemi szervekhez, levisszük a figyelmünket, és mosolygunk rájuk. Ezzel a kellemes érzéssel, ezekkel a kellemes energiákkal vagyunk most ott lent a nemi szerveknél. Mosolygunk rájuk. Ezzel kapcsolódunk hozzájuk, energetizáljuk őket. Megtölti őket ez a kellemes érzés. Hölgyek a méhükre, petefészkekre. Férfiak prostata, herék. Itt van lent most a figyelmünk, itt van az a kellemes energia. Itt van a mosolyunk. És leengedjük a kezünk, kinyitjuk a szemünk, és elkezdjük lerázni magunkat. Lerázzuk a feszültséget. Ráz, ráz, ráz. Orron belégzés, szájon kilégzés, gyakoroljuk azt a hangot, kinyitni a torkunkat. Aha, egyre jobb, nagyon jó. Mosolygás itt is megvan, orron belégzés. És megállunk, és maradunk csukott szemmel, befelé figyelünk. És figyeld meg most az érzeteket, amik ott vannak benned. Figyeld meg ezeket az energiákat. Ezt kell nagyon sokat gyakorolni, hogy egyre tudatosabbak legyünk ezekkel az energiákkal kapcsolatban, hiszen egész nap ezekkel dolgozunk. Most csak állj meg, és figyeld meg, ami elindult most benned, ezeket a kellemes, bizsergő, vibráló érzéseket, melegség. Figyeld meg ezeket az energiákat. Jó, és megyünk tovább. Átmozgatjuk a keresztcsontot, először elkezdjük pörgetni, körbe-körbe. Tudjátok, hogy mire kell figyelni a klubokba, diszkokba, hogyha valaki ezt a mozgást csinálja. Ott
Lehet valami. Jó, ellenkező irányba is pörgetjük. Nagyon sokat kell dolgoznunk ezen a területen, hogy laza legyen. Jó, előre-hátra mozgatjuk, előre-hátra, csak a keresztcsontot. A csípő az mozdulatlan, nagyon picit mozdul, a keresztcsont viszont előre-hátra. Jó, körzünk a csípővel, jó nagyokat, kiviszem oldalra, előre, másik oldal, hátul. Lassan körözzél, koncentráltan itt is gyakoroljuk a fókuszálást, a befelé fókuszálást. Ott van a figyelmünk a mozdulatba. Ahogy kivisszük hátra, kivisszük oldalra, előre, másik oldal. Jól átmozgatjuk a csípőt. Ha már sok autós példánk van itt a hétvégén, mint amikor autóval nem mindegy, hogy 130-al mész, akkor nem látod, hogy mi van körülötted, nem látod a tájat, nem látod az embereket. Viszont, hogyha 20-szal mész nagyon lassan a városba, akkor felfogod, hogy mi történik, akkor látod, hogy mi van körülötted, hogy lassan csináld, mint a 20-szal mennél, koncentráltan, fókuszáltan a mozdulatot, és így ott van a figyelmed végig a mozdulatba. Ettől lesz csikunk. Nem pedig egy sima tornagyakorlat, hogy ott van a figyelmünk, a fókusz. Nagyon-nagyon fontos. Jó, megállunk. Jönnek a vállak, jó nagy köröket csinálunk. Hátra viszem, leviszem, elől, fönt. Hátul, lent, fönt. Jó nagy köröket, jól átmozgatjuk a vállunkat. Jól mozgasd át. Előrefelé is körzünk néhányat. Itt is csak 20-szal megyünk, lassan megyünk, ráérünk, koncentrálunk, megfigyeljük, ami történik a mozdulatban. Nem sietünk sehova a gyakorlattal, lassan. Ott van a figyelmünk a vállunkba. Szinte látjuk, ahogy mozgatjuk belülről a vállunkat. Jó, megállunk, jön a nyakunk, 8-asokat írunk le, oldalt hátra visszük a fejünk, középen előre, másik oldalt hátra, középen előre. Lassan, itt is lassan, koncentráltan. Néha jobb a kevesebb, mint a több. Inkább kevesebb ismétlést csinálj, de azt nagyon koncentráltan, nagyon fókuszáltan. Jó, és megfordítjuk, most középen viszem hátra a fejemet, oldalt hozom előre. Össze lehet kapcsolni a légzéssel, belégzés, hátra megy a fej, kilégzés, oldalt előre, belégzés, hátra, oldalt előre. És ezzel is gyakoroljuk a légzésnek a tudatosítását, az összekapcsolását a mozdulatokkal. Jó, és megállunk. Picit lerázzuk magunkat. A pumpák aktiválása, gerinc légzés, belégzés, homorítok, áll, behúz, mellkas, kinyit, kilégzést, domborítom a hátam, keresztcsontot behúzom magam alá, mellkas, behorpad. Belégzés, kilégzés, belégzés, kilégzés, belégzés, kilégzés, belégzés, homorít,
kilégzés, domborítunk. Belégzés. Kilégzés, és még egy utolsó belégzés, homorítunk, mosolygunk, utolsó kilégzés, és fölegyenesedünk. Légzésekkel megyünk tovább, hasi légzéssel. Belégzés, kidomborodik a has, kilégzésre hátra megy a has, a köldök megérinti a gerincet, gát felhúz, belégzés, kidomborodik, kilégzés, fölhúz. Még egy nagy levegő, és a tüdő hangjával megnyugtatjuk a légzésünk. És érezzük, hogy beindult a tűz, a Tántiennek a tüze, aktiváltuk a hasi légzéssel. Következő a vesének, a tüzének az aktiválása, fordított hasi légzéssel. Belégzésre gátat fölhúzom, has bemegy, kilégzésre kiengedem. 4x9 ismétlés. Először lassan csinál, és hogyha megy, akkor lehet egy picit gyorsítani. De itt se a sebesség a lényeg. És egy nagy levegő. És érezzük a tüzet a veségnél, a vesetüze aktiválódott, felélet, fellobbant. Hát aktiváltuk a Tantien tüzét, a vesének a tüzét, és van egy harmadik tűz, a szívünknek a tüze. Ezt is tudjuk aktiválni légzéssel. Belégzés, kinyitom a mellkast, kilégzésre behorpad. Itt is 4x9. És egy nagy levegő, megnyugtatjuk a légzést, és oda tesszük a kezünket, oda visszük csukott szemmel a figyelmünket, és érezzük, hogy fellobbant a tűz, a szívünknek a tüze. És levisszük ezt Tantienhez. Itt egyesítjük ezt a három tüzet, a vesének a tüzét, a szív tüzét és a Tantien tüzét. Egy csílabdát, egy tűzlabdát formálunk belőle, és pörög a vízimalom. Megcsináljuk a tegnapi gyakorlatot, megismételjük. Innen a Tantientől elindulok lefelé a gáthoz, és följövök a köldökig, ott viszem le. 9-szer körzünk lent. Lassan, koncentráltan, figyeld meg, amit ott érzel. Pörög a vízimalom, a köldökig jövünk,
Mozog a csípő, a keresztcsont benne van a mozgásban. És könnyedén mosolyogva. Ez a vízimalom nagyon fontos lesz majd később. Sok-sok energiát tud majd pumpálni felfelé. Még egy kör, elől leviszem, és most hozom még egy szinttel följebb. Itt pörgetem ezt a második kört. Jó, megint lemegyek teljesen, följövök, hátul följövök a szívemig. Ezt a harmadik kört pörgetem a szívnél. És még egyszer leviszem, hátul fölhozom, és megyek föl az agyamig, és ott is pörgetem. Jó, elől leviszem, és még egyszer hoz föl hátul, és az agyunkba megpörgetjük balra-jobbra is. Az energiát egyik irányba, utána másik irányba is megpörgetjük. És figyeld meg, amit érzel, hogy átjárja az agyadat ez az energia, táplálja, fiatalítja, frissíti. Még egyszer levisszük elől, és még egyszer hoz föl, a gerinc mentén jövünk föl, és ott pörgetjük. Az elménkbe, körbe. És a végén hozzuk elől lefelé, nyelvünk fönt van a felső fogsor mögött, és vezetjük le a tantiembe, lejövünk a köldökünkhöz, és elkezdünk körözni a köldökünk körül. Ide gyűjtjük össze az energiát. Könnyedén, mosolyogva. Itt van az akkumulátorunk, miről tegnap beszéltünk, hogy nem mindegy, hogy 0 és 10% között használjuk azt a telefont, vagy föltöltjük 100%-ra. Töltjük az akkumulátort, ellenkező irányba is körzünk a köldökünk körül. Összesűrítjük itt az energiát. Összesűrítjük. És a végén megállunk csukott szemmel, erre a pontra figyelünk, a köldök mögötti pontra, tantiára. Figyeld meg, amit itt érzel, hogy valami melegség, bizsergés, valami ott elindult, valami ott megmozdult. Erre az egy pontra figyelünk a köldök mögött, tartjuk ezt az egy pontot. A fejünkben lévő 10 000 gondolat egy ponttá sűrűsödött össze, a középpontunkba. Ide veszünk néhány mély levegőt. És szépen lassan kinyitjuk a szemünket, és visszajövünk. Okay. Köszönöm szépen. Üljetek le.